6-700 kilométert sikerült letekerni a Crecsóval, mióta felújítottam a motorját, plusz ugye lefestettem az első lökhárítót, a sárvédőívet, meg kapott ugye egy új hátsó szárnyat is, úgyhogy most itt az ideje, hogy lecseréljem rajta az olajat, de a héten sikerült felgumiznom a világ legmenőbb kameraállványát, mutatom is. És most őket is felrakom. Édesapám pedig meglepett két ilyen nagyon frankó ékkel, úgyhogy ezeket is rendszeresítem és használom. Plusz az összeszerelés közben öcsémnek ez a kihúzható teleszkópos hajtókarés nagyon megtetszett, úgyhogy beszereztem egy ilyet is. Mielőtt azt hinné bárki, hogy nem lehet semmit elrontani egy olajcserén, hát itt a jó példa, hogy itt ezt a kupakat is ki kell venni, hogy a levegőt ki tudja nyomni a kanna, hát akkor így eláztatod az egész garást. Öcsém jó voltából van egy garnitúra tehermentesítő gyűrűm is, amiket 3D nyomtatóval készített.